Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a frissen megjelent Jägendorfer ÖBB Railjet 2-es szerelvényének H0 építési nagyságú modelljét mutatom be nektek. Pár szó a modell eredetiéről. Az ÖBB 2018-ban rendelt a Siemens-től 8 darabot a Viaggio Next Level jármű családból származó második generációs Railjet szerelvényekből, amiknek a gyártása 2019-ben kezdődött, és végül 2 év csúszással 2024-ben álltak forgalomba az első szerelvények. Az osztrák vasúttársaság közben 2 körben újabb adagszerelvényeket rendelt, így végezetül összesen 40 darab második generációs Railjet szerelvény fog érkezni hozzájuk 2030-ig, amiből 12 darab 9 kocsi és 28 darab 7 kocsi hosszúságú lesz. A második generációs szerelvények jelentősen eltérnek az első generációs társaiktól, mind külső, mind belső felépítés tekintetében. A legfőbb jellegzetességük a vonatoknak a vezérlőkocsi vezetőfülkéjének Vectronra emlékeztető kialakítása, és hogy a végkocsi homlokfala immáron nincs lefalazva, hanem egy szabvány gumihurkás átjáró található itt, így hagyományos kocsikkal is bővíthető a szerelvény, amennyiben szükséges. Ezek mellett a 9 kocsis szerelvények immáron 7 darab alacsonypadlós kocsit is tartalmaznak, az első osztály pedig a vonat másik végére a végkocsiba és az utána következő kocsiba került, és a vezérlőkocsi ezek miatt így teljesen másodosztályú. Magának a kocsiszekrényeknek a kialakítása is eltérő ebből kifolyólag, például a korábbi Railjet 1-es szerelvények trapéz alakú tetejével ellentétben ezek a szerelvények köríves tetőprofilt kaptak, és a klíma, valamint az alacsony padlós kocsik esetében az egyéb gépészeti berendezések is a tetőn kaptak helyet. A belső is jelentősen eltér, itt teljesen új kialakítással és sok lépcsővel találkozhatunk minden kocsi osztályon. Az ingavonati üzemre jelenleg korlátozott engedéllyel rendelkeznek a szerelvények, így még sokszor előfordul, hogy a vezérlőkocsi nem rendeltetésszerűen van használva, sőt olyan megoldással is közlekedett, illetve közlekedik több szerelvény is, hogy mindkét végén egy-egy Taurus mozdony van a gyors irányváltás miatt. És most nézzük meg a modellt. A Jägendorfer a 9 kocsis szerelvényt összesen 4 részre bontva adta ki, egy 3 kocsis és 3 2 kocsis szett formájában. A 3 kocsis szettben találjuk a vezérlőkocsit, az étkezőkocsit és az első osztályú végkocsit, a maradék egy első osztály és az 5 másodosztály pedig a további szettekben található meg. A szerelvényben formailag összesen 4 különböző kialakítású kocsi található, mégpedig a vezérlő, az étkező, az alacsonypadlós első és másodosztályok, valamint az első osztályú végkocsi. A modell gyárilag készre van szerelve, a modellezőnek csak a megfelelő kapcsoló szerkezet behelyezése a dolga a pályára helyezés előtt, illetve amennyiben egy oldali vontatásra szeretné a szerelvényt kialakítani, akkor a csomagban található teli pályakotró és a teljes szerelvények felhelyezése szükséges a vezérlőkocsi elejére. Kezdjük most a bemutatót a vezérlőkocsival, rajta mutatom be a főbb jellegzetességeit a Railjet 2-es szerelvénynek. Szerintem az első generációs Railjethez képest a Jägendorfer itt most egyel magasabbra tette a lécet, a kocsikon látszik, hogy sokkal több részlet ki lett dolgozva, és a főformára is jobban odafigyelt a gyártó, mint a korábbi Railjetnél. A vezérlőkocsin a legbonyolultabb rész a homlokfal, ennek a leképzése is alapvetően szerintem jól sikerült, az eredetivel és a Rocco Knight fejével összenézve kirívó pontatlanságot én nem találtam, maga a kocsiszekrény fő formája is helyesen leképzi az eredetit, az arányok, a főbb méretek mérési hibahatáron belül megfelelnek az eredetinek.
Részletek tekintetében, mint említettem, itt a gyártó korábbi Railjet szerelvényéhez képest szebben és részletesebben kidolgozott modellt kapunk. A tetőn megjelenítésre kerültek az antennák, illetve a vezetőállás feletti részen a kürtök. A klíma komplett hűtőgép csoportja is a tetőn kapott helyet, ennek a kidolgozottsága is megfelelő, de a rajzolata némileg elnagyoltabb, mint a Rocco Nightjetjének esetében. Ez az egész egység egyébként itt egy darabból készült fröccsöntött elem. A kocsi oldalfala viszonylag letisztult, részletek tekintetében különálló elemek a visszapillantó kamerák és oldalt a digitális iránytáblák. Az ablakok és az ajtó kidolgozása megfelelő, méretileg helyesek ezek a részletek. A vezérlőkocsi vezetőfülkéjénél szépen kialakított vékony kapaszkodókat találunk az ablak alatt és oldalt, az ablaktörlők pedig külön felszerelt filigrán műanyag elemek. Külön kis festett elemek még az OIC kábel csatlakozók is, és kifejezetten látványosra sikerültek a fényszórók. Itt a gyártó egy kis áttört rácsot helyezett a fényvezető prizma elé, amivel a vezérlőkocsi ledes fényszórójának kialakítását imitálta. A felső lámpa kialakítása is megfelelő, a lámpabúra üvegalja az eredetinek megfelelően közvetlen a szélvédő felső szélével határos. Az ütköző palás teteje és az első trepni textúrát felületű, a palást oldalán kialakításra kerültek a süllyesztett lépcsők. A melgerendán helyet kaptak a légtömlők és a csavarkapocs, a csomagban a gyártó természetesen mellékelt teljes szerelvényeket és telipályakotrót is. Az ütköző alatt viszont hiányoznak a fűtési kábel csatlakozói. A kocsi aljára rátérve említésre méltóak a forgóvázak, ezek kialakítása részletesebb és pontosabb, mint a régebbi Railjet esetén. Itt már külön elemként vannak felszerelve a kígyózásgátlók és lengéscsillapítók, a PZB vevőegysége és a mágneses símfék is. A tengelyeken pedig emellett megtaláljuk a tárcsafék imitációkat is. Magának a forgóváznak a rajzolata is nagyon szép, a kocsi alján kidolgozott berendezéseket találunk a szoknya alatt, és elhelyezésre került itt az ETCS vevőfeje is. Míg oldalról a dobozok és a berendezések kidolgozottak, addig alulról ezeknek a felülete sajnos továbbra is teljesen sima. Itt, hogyha mellé tesszük például a Rocco Nightjet vezérlőnek az alját, akkor látszik, hogy miről beszélek. A gyártó itt láthatóan egyszerűsítette ezeken az alkatrészeken. A kocsi végig is kidolgozott. Itt felszerelésre kerültek a lengőkábelek és az átjáró harmonika, az átjáró ajtók pedig csukott állapotban kerültek megjelenítésre. A kocsi festése egyébként szerintem remekül sikerült, a színek megfelelnek a valóságnak, a régebbi Railjet mozdony mellett is szerintem nagyjából megállja a helyét a kocsik színezése. Az alap bordó és a tető szürkéje, valamint a sötét szürke festett, a narancs és a világos szürke és az ajtó melletti fehér pedig nyomtatott. A nyomtatás minősége kiváló, még makrófotón is alig lehet megkülönböztetni a festett felületektől. A maszkolások élesek és pontosak, ködölést nem találtam sehol. A feliratozás terén is jó munkát végzett az osztrák gyártó, a kocsi szekrényre minden felirat felkerült, míg a legkisebb szöveg és piktogram is éles és olvasható. Feliratok kerültek még a tetőn a klímaegységre és egyéb berendezésekre, az alvázberendezésekre, valamint a forgóvázakra is. A kasznit a szokásos módon annak enyhe oldalirányú szétfeszítésével tudjuk leemelni az alvázról. A kocsik belsejei kidolgozottak, és a gyártó festett részletekkel látta el őket. A vezetőállás is kidolgozott és festett, itt a szürke falak mellett kék székeket és kék-fekete vezetőpultot találunk. Utóbbi érdekessége, hogy műszervilágítással is el van látva, ami a fényszórók bekapcsolásával aktiválódik. Az utastér is kidolgozott és festett, a korábbi Railjethez képest lényegesen több részlet van megjelenítve itt, és örömteli, hogy végre nem egy egyszínű, ilyen zöldes vagy szürkés belsőt találunk a kocsikban. A székek belseje pirossal, míg a támlájuk grafit szürkével van festve a másodosztályon. A kis asztalok teteje fehér, míg az elválasztó falak világos szürkék, illetve átlátszó plexiből készültek részben. A modell gyári világítással felszerelt, de alapból analóg kivitelű, digitalizálni a Plus 22-es vakdugó helyére helyezett funkciódekóderrel tudjuk. A dekóder a vezérlőkocsi nyáklapjának tetején foglal helyet, és az egész kocsi világítását vezérli.
Áramot csak a vezérlőkocsi szed, ő mind a 4 tengelyén mindkét oldalt el van látva áramszedő lemezekkel. Funkciók tekintetében van menetirány szerinti világításunk, távolsági fényszórónk, kapcsolható zárfény, vezetőfülke világítás, a menetfénnyel együtt kapcsoló vezetőpult világítás, iránytábla világítás és utastérvilágítás. Itt a gyártó egyébként figyelt arra, hogy a kocsik belterének megfelelő pozíciókba helyezze el a kis ledeket minden kocsinak a világítás paneljén. A gyártó a kocsik között egyedi 3 pólusú áramvezető kapcsolóval oldotta meg a kapcsolódást, ami egyben biztosítja a kocsik helyes irányú kapcsolását is. A 3 pólus közül az egyik az iránytábla világítás, a másik pedig az utastér világítás, míg a harmadik a közös nullapont. A szerelvény 2 végén, a vezérlőn és a végkocsin hagyományos nem kapcsolófészket találunk, amiben bármilyen szabványos kapcsoló vagy rövid kapcsoló behelyezhető, így tetszőleges mozdonnyal tudjuk vontatni vagy tolni a szerelvényünket. A kocsik természetesen rövid kapcsoló kinematikával vannak felszerelve, ami alapjába véve szépen teszi a dolgát, egyenesbe összehúz, ívekben pedig kellőképpen eltart. Érdemes megjegyezni azonban, hogy a kocsik között némileg távolabb tartanak az áramvezetős kapcsolók és a kocsi végekkel a kapcsolók is, így a kocsik közötti átjáró harmonikák nem érnek teljesen össze, még egyenesben sem. Ennek az oka valószínűleg az lehet, hogy ezek a kocsik hosszabbak, mint a szabvány Z1-es kocsik, és csak így tudja megoldani az gyártó azt, hogy a szűkebb ívekben sem akadjanak össze a járművek. A szerelvény felhelyezése a pályára több időt igényel a speciális kapcsolók miatt, mint a normál kapcsolós kocsiknál. A kapcsolók a korábbi high-end railjet megoldásához képest könnyebben össze- és szétkapcsolódnak, de a művelet közben továbbra is szükséges a kapcsolókat egy-egy ujjal alulról fognunk. Én egyébként javaslom a szerelvény kocsijainak 2-esével a pályán kívül történő összekapcsolását, így a pályán ezeket a már 2-esével összekapcsolt kocsikat kell csak kapcsolni, ami nagyban megkönnyíti a műveletet. Szétkapcsolásnál egy kis, de határozott mozdulattal kell megrántani a kocsikat, természetesen úgy, hogy közben fogjuk alulról a kapcsolókat. Az össze- és szétkapcsolási műveletet célszerű szerintem egy megfelelő csonkavágányon végezni, hogy könnyebb dolgunk legyen. A szerelvény összeállítása egyébként fix, a 100-as számú végkocsitól kezdődik, és a 900-as számú vezérlőkocsiig tart. Amikor ugye ezeket összerakjuk, akkor érdemes figyelni ezeknek a sorrendjére, amiben maga a pályaszám is segítségünkre van. A kocsik futása a terepasztalon szép, sima, könnyen gurulnak, minimális a menetellenállásuk. A forgóvázak kialakítása megfelelő, a legkisebb biztosan bejárható ívsugár 420 mm környékén volt, a legtöbb ív kombinációban szépen elközlekedett nálam a szerelvény, egyedül az egyik R2-es íves váltón volt kitérő irányban az egyik irányba egy bizonyos sebesség fölött siklás, itt húzott üzemben a vezérlőkocsi hátsó forgóváza annyira befeszült egy ponton, hogy a szívnél kidobta a kerekeket. Itt egyébként valószínű, hogy a szerelvényhossz miatti erők is közbejátszottak, ugyanis 2 kocsi a szerelvényből történő kisorozása után már nem történt meg a siklás. Tanulság: a teljes 9 kocsis szerelvényt érdemes nagyobb sugarú, minimum 500 vagy 600 mm-es íveken vagy íves váltókon járatni a biztonság kedvéért. A szedben, mint említettem, összesen 4 féle forma variáns és 5 féle típus variánsú kocsi található. Alapjába véve a kidolgozottság, minőség és a részletek tekintetében a betét kocsik megegyeznek a vezérlőkocsival, különbség csak a járművek eltérő kialakításában keresendő. A vezérlő mellett van még 5 darab másodosztályunk. Ezek alacsony padlós kialakítású kocsik, a gyártó szépen leképezte ezt a változatot is, ugyanis itt egy teljesen eltérő kocsi szekrényről beszélhetünk egyébként. A formára ezeknél a kocsiknál sem lehet szerintem panasz,
Részletek tekintetében pedig a vezérlőnél már látott szintű kidolgozást láthatjuk. Érdekesség ezeknél a kocsiknál még a tető, itt ugyanis nem csak a klímahűtőgép csoportja, hanem az egyéb, a hagyományos kocsiknál az alvázon található berendezések is a tetőn kaptak helyet, ezek is ki lettek alakítva a modell tetején. A kocsik beltere hasonlóan kidolgozott, mint a vezérlőnél, és a gyártó még arra is figyelt, hogy a sima és a többcélú kocsiknak eltérő belsőt készítsen. A belsők természetesen itt is festettek. A szerelvényben található egy étkezőkocsi is, itt a sima másodosztályhoz képest eltérés van az ablak kiosztásban, amit a gyártó hülyen lekövetett, ahogy ennél a kocsinál is a típushoz illő belső berendezést építette be. A szerelvény végén van egy alacsony és egy magaspadlós első, illetve prémium osztály. Az alacsony padlós kocsi csak feliratozásban és a beltérben tér el a másodosztályoktól, míg a magaspadlós végkocsi különben is eltérő. Itt a hagyományos kocsikra jellemző kialakítást és ennek megfelelő alvázberendezéseket, valamint a kocsi végen az említett átjáróajtót és gumihurkát találjuk. Emellett ez a kocsi két oldalsó ajtóval is rendelkezik. A szerelvény teljes mivoltában 9 kocsit tartalmaz, és mozdonnyal együtt majd 3 méter hosszúságú, így egyben csak olyan terepasztalon tudjuk járatni, ahol legalább 3 méter hosszúságú hasznos állomási vágányhossz áll rendelkezésre, kisebb létesítmények esetén viszont 7 vagy minimum 5 kocsisra célszerű rövidíteni a vonatot, ennél kevesebb kocsival viszont szerintem már nem csak, hogy nem lesz hű az eredetihez a vonatunk, de nem is mutat jól a szerelvény. A vonat élére célszerű valamilyen, akár Jägendorfer, akár Rocco Railjet festésű ÖBB Taurust, vagy egyszerű sima piros Vectront, esetleg Taurust választani. Mivel a valóságban a részleges, korlátozott engedéllyel 2025. novemberre óta járhatnak már inga vonatként is a szerelvények Ausztriában és Németországban, ezért akár így is járathatjuk őket, de a vezérlőkocsi elé kapcsolt mozdonyos, esetleg a mindkét végén mozdonyos felállás is teljesen hű a valósághoz, lévén így is közlekedtek és közlekednek a szerelvények jelenleg is az olasz engedély hiányában arrafelé. A második generációs Railjet szerelvénynek jelenleg nincs hazai vonatkozása és engedélye sem, az osztrák vasúttársaság német-olasz-osztrák viszonylatokon használja és tervezi használni őket. Maguknak a szerelvényeknek egyébként osztrák, német, olasz és svájci futásengedélye van a videó készítésének pillanatában. A 9 kocsis szett ára jelenleg 450 000 forint körül alakul, a 2 kocsis szettek 100 000-es áron, míg a 3 kocsis szett 150 000 forintos áron kapható. A majd félmillió forintért egy alapvetően szépen kidolgozott, a kor elvárásainak megfelelően kivitelezett és gazdag világítási funkciókkal ellátott szerelvényt kaphatunk. A saját korábbi Railjet vásárlásaimból kiindulva, annak, aki szeretne ilyen szerelvényt, azt tudom tanácsolni és javasolni, hogy még akkor is érdemes mind a 9 kocsit beszerezni, amik kaphatóak, ha per pillanat egyben nem tudja a modellező sem a terepasztalon, sem vitrínben összerakni a teljes szerelvényt, hiszen majd ha kifutnak a jelenlegi készletek, akkor utána nehezebb vagy konkrétan lehetetlen lesz később évek távlatából a hiányzó kocsik összevadázása, és a gyártók következő kiadásai valószínűleg sem pályaszámban, sem feliratozásban nem fognak stimmelni a korábbi kiadásokhoz. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!